Ciao! A nevem Pampalini. Vadász kalandomat fogom elmesélni. Ki ne hallott volna Pampaliniről? Ó, uram, egy kis türelmet, csöpnyi nyugalmat csak. Pampalini itt, Pampalini ott. Pampalini csak kinyújtja a karját, és már is markában van a... Ó, Donna Clara! Hogy kerül ide ez az oroszlán? Pampalini és a tapír. Elmondja Gálvölgyi János. A magyar változat munkatársai: Beregszászi Mária, Füredi László, Kő Katalin, Pécsi Péter, Révész Márta, Szent Istvány Rita. Megint mennyi levél? Pampalini mindig telibe talál. Na csak, nézzük. Na, ó, rendeltek tőlem egy tapírt. Ez az. És Pampalini már is a dzsungelben van. Tam, tatam, tatam, tapír. Tudom, hogy valahol itt tartózkodik a dzsungelben. Na, nyátsra, na. Oho, sokféle tapírfogási módszer van. Megtalálni a búvó helyét, aztán fölriasztani, beterelni a ketrecbe. Munkára föl! Na. Na, erre vagy, szükségem lesz. Ez az, pompás. Jaj. Na, erre is szükség lesz. Pampalini nem lehet kifogni. A tapírt már megtaláltam, most pedig föl kell ébreszteni a vadat. Na. Jaj. Na, most megmutatom, hogyan kell lasszóval dobni. Yeah.
Feledékeny, Pampalini. Elfelejtettem, hogy a tapír nappal alszik. Ezzel szemben éjjel nem alszik. Ebből következik, hogy a tapírra éjjel kell vadászni. Így hát megváltoztatom a tervemet. Be az altatót. A legfontosabb, hogy éjjel el ne aludjak. Na, addig is készítek egy fürdőcsapdát. Na, itt vagy, ott vagy, hol kellene megcsinálni. Jaj, meleg. Na, az idő kedvező, éppen vadászatra való. Ma megy ez a majom. De a tapír nem szökik meg előlem. Mi más tehetnék? Sötét éjszaka van, ha feljönnek a csillagok, Pampalini nem tehet mást, mint hogy szundít egy nagyot. Viszontlátásra a következő filmben. Ciao!